Sziasztok! Ismét itt vagyok egy újabb meditációval. Ez azt hiszem, hogy az 5. napot, ha jól emlékszem. Most az egyik kedvenc meditációmhoz érkeztünk. Vágjunk bele! Tedd össze a két tenyeret a mellkasad előtt, hüvelykujjakat értsd a mellkasad közepéhez. Nyújtozd meg a fejtetővel. Védj egy mély lélegzetet. Tartsd bent. És fújt ki. Védj még egy mély lélegzetet. Tartsd bent. És fújt ki, és a következő belégzéssel elkezdjük a nyitó mantránkat, hosszan, mélyen lélegezz be. Om Namo Gurudev Namo Om Namo Gurudev Namo Om Namo Gurudev Namo. Lassan engedd le a kezet, és hadd kinyílni a szemeket. Hát, amint említettem, ez az egyik kedvenc meditáció. 2 meditációból áll, az a címe, hogy Two Meditation for Harnessing Ether, vagyis 2 meditáció ahhoz, hogy befogjuk, hogy megzabolásszuk az éter. Ugye az éter az, ami mindent körülvesz, amiben minden megtalálható, ami mindent megtart, hogy ehhez fogunk egy picit kapcsolódni, ehhez az elemhez fogunk egy picit közelebb kerülni ezzel a meditációval. Amikor én ezt a meditációt csináltam, akkor nekem nagyon sok mindent hozott, úgyhogy remélem ez így lesz veletek is. Jó, az első rész, hogy 2 részből áll, 5-5 perc lesz a rész, tehát ez egy kicsit rövidebb meditáció, mint az eddigiek. Az első rész nagyon egyszerű lesz, Gyan mudrában van a kézúj, tehát ugyanúgy, mint tegnap, a hüvelykúj és a mutatóujj összeér, a többi nyújtózik, majd lehelyezed a térdekre a 2 kezet, nyújtva van a kar, le lesznek hunyva a szemek, és a 2 mantrát azt kiírtam nektek tegnap direkt azért, hogy tudjátok egy picit gyakorolni. Énekelni fogjuk, illetve mondani fogjuk, tehát nem énekelni, úgyhogy nem fogunk a zenét használni hozzá. Ugye az első mantra az az Ish-Sodhana mantra, ami úgy hangzik, hogy Dharti He, Akasha He, Guru Ramdas He. Tehát még egyszer, Dharti He, Akasha He, Guru Ramdas He. Jó, ezt a mantrát fogjuk ismételgetni 5 percen át, utána fogok szólni, ide beállítok egy jelzést, hogy fogok szólni, amikor vége van, és utána áttérünk a következő részre. Az első részben, amikor a Dharti He-t mondod majd, akkor képzelj el egy szürke színt, ami a földet jelképezi a lábad alatt, hogy a lábad a szürke színben a földön áll. Amikor az Akasha He-t mondod, akkor pedig képzeld el, hogy a fejed a kék színű éterben helyezkedik el, és amikor Guru Ramdas zengeted, akkor képzeld el, hogy egy gyönyörű szép fehér fény áramlik ki a szívedből. Jó? Tehát szürke szín, ami a földet jelképezi, amin állsz. Dharti He, az Akasha He-nél az éter képzeld el, hogy a fejed a kék éterben van, és a Guru Ramdas He-nél pedig képzelj el egy fehér fényt, ami a szívedből áramlik. Tehát szürke, föld, kék, éter, fehér, az fény a szívből. Jó, kezdjük el, hunyd le a szemet, Gyan mudrában a kézujja. Még egy mély lélegzetet, és elkezdjük. Bocsánat, elindítom az időzítést. Dharti He, Akasha He, Guru Ramdas He. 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 Dharti He, Akasha He, Guru Ramdas He.
Dharti hai, Akasha hai, Guru Ramdas hai. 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 Jó, állj meg, egy picit marad lehúnyva a szám. Jó, majd lassan nyisd ki, áttérünk a második részre. Jó, a második résznek a mantráját is tegnap írtam, az pedig úgy hangzik, hogy Prithvi He, Akasha He,
Guru Ramdas Hay. Tehát Prithvi Hay, Akasha Hay, Guru Ramdas Hay. Ebben pedig a csakráinkat fogjuk megszólítani. A jobb kezet ott helyezd el a fejed fölött, mintha egy esernyőt tartanál, így a fejed tetejére. A bal kezet pedig helyezd el az öledben, próbáljuk még egy picit hátra menni, hogy lássátok. Tehát a tenyér felfele néz, és így kényelmesen engedd le, a jobb kéz felül van. A mantra Prithvi Hay, Akasha Hay, Guru Ramdas Hay. Jó, amikor a Prithvi Hay mondod, akkor koncentrálj az alul lévő tenyeredre, ami ugye a második csakrán helyezkedik el. Amikor az Akasha Hay-t mondod, akkor koncentrálj a felül lévő tenyeredre, ami a hetedik csakrán területén helyezkedik el. Ilyenkor a szemedet is fordítsd majd arra fölfelé, belül természetesen, tehát le vannak úgy a szemek. Amikor a Guru Ramdas Hay-t mondjuk, akkor ezt 3 részre osztjuk. Amikor a gurut mondod, akkor a 2 szemöldök közötti pontra koncentrálj, a 3. szem területére, a 6. csakrára. Amikor a Rámot mondod, akkor az 5. csakra, a torok csakra területére koncentrálj, és amikor a Dászt, akkor pedig a szív csakrára. Jó, tehát még egyszer. Prithvi Hay, alulról második csakra. Akasha Hay, fölül a 7. csakra. Guru, 6. csakra. Ram, 5. csakra. Dász, szív csakra. Jó, ismét 5 perc lesz, indítom a számlálót. Pillanat. Jó, készülj fel, hunyd le a szemet, végy egy mély lélegzetet. Prithvi Hay, Akasha Hay, Guru Ramdas Hay. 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 Prithvi Hay, Akasha Hay, Guru Ramdas Hay.
पृथ्वी है, आकाश है, गुरु रामदास है। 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 पृथ्वी है, आकाश है, Guru Ramdas है. Lassan engedd le a kezed, és csak pihenj meg egy picit. Csak figyeld, hogy mit érzel. Majd tedd össze a két tenyeret a mellkasod előtt, hüvelykujjakat érint a mellkasod közepéhez, a szívedhez. Mondj köszönetet önmagadnak a mai gyakorlásodért. Ne felejts el ilyenkor hálát adni mindenért, ami történik veled az életed során, és mindenért, amit van. Majd együtt elzengedjük egy hosszú szátnámot, ezzel zárjuk a mai meditációnkat. Mély belégzés. Nam. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem. Holnap folytatjuk. További szép napot, sziasztok!